Az életes szerencse kell, az feltétlenül fontos, de én úgy gondolom, hogy a szerencse, se szorgalom, se tehetség nélkül nem párosodik. Ugye az én pályafutásom valamikor régen elkezdődött, itt Solymáron volt egy multicég, én fiatalon oda kerültem, mint szállításvezető, tehát ez egy nagyon komoly pozíció volt abban az időben, tehát 20 éves koromban volt 120 ember a kezem alatt, gépkocsivezető, kocsikísérő, autószerelő, tehát a kemény magja a társadalomnak, és hát ott azért az élet megnevelt sok mindenre. Ugye ez a munka mellett mindig érdekelt minket, engem legalábbis, maga az autószerelés, és hát én mindenféleképpen autószerelő akartam lenni már gyerekkoromban. Az iskolának az elvégzése után a szakma azért csak bennem maradt, és az egyik barátommal elkezdtük a szakmát, ezt úgy hívták, hogy Forgács István, aki mai napig nagyon jó barátom. Elkezdtünk egy garázsba, a házam alatt egy másodállásos engedéllyel autót szerelni. Hát ugye abban az időben a Dacia, a Zsiguli, tehát a keleti ipar remekei, ami azért bőven igényeltek javítást, azokkal foglalkoztunk. Akkor el kellett gondolkodni, hogy tovább, hogy vagy maradok a multinacionális cégnek a fogságába, vagy elkezdek valamit önállóan tevékenykedni. Hát ugye az autószerelés mellett döntöttünk, és akkor elkezdtük építeni ezt a mostani solymári műhelyünket, ami egy kicsi műhely volt. 3-on kezdtük el ezt, Zsigulikkal, hát a régi ügyfélkörünket egy kicsit normálisabb körülmények között fogadni. Jöttek a nyugati autók, hát eldöntöttük, hogy egy márka felé valahol elkötelezzük magunkat. Ugye jött az első magyar autókiállítás, mi az Opelt szerettük volna, ugye a sváb gyerekek révén, a német autó volt ugye előttünk, hát ezt akkor már egy itteni autókereskedő megnyerte ezt a jogot, tehát tovább kellett lépnünk, döntöttünk a Ford mellett, a Ford mégis amerikai, mégis német, hát egy ilyen vegyes dolog volt. Bementünk az autókiállításra a feleségemmel, leültünk, elmentünk a Ford standra, ahol elmondták, hogy igen, van itt egy úri ember, aki ezt a rendszert fölépíti, de nagyon elfoglalt, üljünk le. 4 órát vártunk arra az úriemberre, akihez egyáltalán oda tudtunk menni. Egy nagyon pozitív beszélgetés volt, ugye én azért anyanyelvi szinten űzöm a németet, és hát egy nagyon jó kapcsolatot sikerült kialakítanunk ezzel az úriemberrel. Egyszer csak kaptunk egy meghívót az Intercontinentalba, bementük, és ott elénk tettek egy szerződést, ami egy Ford szerviz szerződés volt. Persze nagy örömmel elfogadtuk, aláírtuk, és ettől kezdve megindult ez a folyamat. Másik nagy szerencsénk volt a Népligetben egy Fordos értékesítési pont, aminek nem volt szervizhálózata, annak lettünk mi kvázi a szerviz háttere. Kialakult egy ügyfélkörünk, a Ford Népliget, ez megszűnt, lett belőle egy Ford Piramis, ami nagyon hamar tönkre is ment, és az egész ügyfélkör azért ránk ragadt. 95-ben megkaptuk ugye az értékesítési szerződést és a Fordtól, és hát akkor megindult az értékesítésünk, és hát ez a folyamat azóta is folyamatában tart. Ez volt a kezdet. Az első perctől kezdve csak Forddal foglalkoztunk, és hát nyilván a hosszú évek során utána később fölvettük a Nissant. Hát én azt gondolom, hogy a jó helyen az mindig benne van mindenben. Sikerült egy olyan márkához letenni a voksunkat, aki hát nyilván az elmúlt 25 évben vagy 30 évben nagyon-nagyon sikeres volt, és ezen az úton nagyon sok mentorunk volt. Ingvar Szvigum, a 20 évvel ezelőtti Fordnak egy kelet-európai hálózatépítője volt, és ugye akkor nagyon-nagyon pici volt még a cégünk, nem volt tárgyalónk, nem volt szalonterünk, tehát nem volt semmi. És hát akkor itt, mint jó háziasszony mondottam, hogy hát mit tehetek én? Hát mondom, hazaviszem otthonra a ebédlőnkbe, jó sváb szokás szerint, főzök egy jó kávét, és csinálok egy jó kuglopfot. És ez abszolút bejött. Egy nagyon jó hangulatú beszélgetés volt. 10 évvel később ez az úriember, ez a Ford of Europe-nak az igazgatója lett, és azt hiszem, vagy az Interben, vagy valahol volt egy nagyon nagyszabású céges rendezvény, országos, és akkor mondta, hogy hát, hogy akkor Szalainé Osztheimer Rita álljon föl.
Hát úgy lepergett az elmúlt 10 év minden pillanata, és gondoltam, hogy valamit biztos rosszul csináltunk, és akkor ez az ember hálát és köszönetet mondott azért, hogy mi őt bevittük az családunkba, a mi életünkbe, mert ugye angol száz körökben nem igazán elfogadott vagy megszokott dolog az, hogy te beviszed a házadba, a lakásodba vagy a családodba az üzletet, de hát nyilván mivel más lehetőség nem volt, ezt választottuk. Abban az időben azért a Fordnak is egy ilyen alapmodelljei voltak, ugye kezdtük a Fiestával, a mostani Focus előtt volt az Escort, ami egy meghatározó autótípus volt, akkor jöttek a Sierrák, ami egy formabontó dolog volt, tehát az első Ford Sierra volt az a különleges karosszéria, ami kicsit megbontotta ezt a hagyományos limuzin kategóriát. Hát persze, hogy volt, a Ford Sierra volt egy úgynevezett Cosworth változata, úgyhogy ez sokáig egy ilyen versenyautónak is a Ford Escort meg a Cosworth ott volt, úgyhogy ebben valamelyes részt is vettünk. Volt egy barátom, aki nagyon, nagyon komoly pozíciókat értett, Kotán Péternek hívták, annak voltunk mi sokáig a reklám háttere, meg hát úgy versenyezgettünk is együtt, úgyhogy szép idők volt. A szakma szeretete, csületesség, a szorgalom és a szakmai hozzáértés. Nagyon sok ilyen 20-30 éve visszatérő ügyfelünk van. Azért választottuk a Solymár nevet, ugye a Szalaiból biztos, hogy több van. Mai napig szeretem, imádom Solymárt, nekem a solymári kereskedés, ugye ez kvázi a legkisebb, de mégis ez a gumicicánk, úgyhogy innen kezdünk, ide jövünk, úgyhogy innen irányítjuk ezt a cégcsoportot, hát itt főleg egy nagyon komoly szerviz hátterünk van, 17 emelőálláson dolgozunk itt is, bent is, összesen 43 emelőn dolgozunk, szóval nagy cég lettünk. Hát ez egy nagyon, nagyon komoly út volt. Óriási támasz volt a feleségem, a család egy nagyon fontos dolog. Ja, a családfő az, aki a főnök szerepét tölti be, és hát nyilván ebbe a gyerekek általában bele is születnek, és nekik ez volt a múltjuk, hiszen ebben nőttek föl, ők azért akkor is részesei voltak a cégnek, és hát nyilván mind a két lányt közgazdásznak adtuk, mert láttuk, hogy ugye autószerelőt nem fogunk tudni belőlük nevelni, és én azt hiszem, hogy ők ezt örömmel csinálták, mert azt gondolom, hogy ha valaki valamit fölépít, az nyilván nagyon szerencsés, hogyha a gyerekei ezt tovább viszik. Volt egy egyesség, tehát hogyha most nem tudom, történész szeretett volna lenni, akkor mehetett volna az eltére, de ők nem is volt számukra kérdés szerintem, hogy ezt a sikeres vállalkozást vigyék tovább. Tehát rengeteg segítséget kaptam mind a két kislánytól, nagyon, nagyon akarták, nagyon, nagyon komoly segítséget is kaptunk tőle. Főiskola elvégzése után ez se volt megmondva, de egyből itt kezdtem, illetve a nyarakat addig is jó pár hetet a telefonközpontban, recepción itt-ott töltöttem, de azt gondolom, hogy ez egy ilyen zökkenőmentes beilleszkedés volt, és akkor próbáltam több területen is azért belelátni a munkába. Folyamatos kihívásnak mondanám, megfelelni annak, mondjuk, amit édesapáik teremtettek. Eleve szerintem egy nagy dolog, amit ők elértek, és nekem az a folyamatos kihívás, hogy amit ők már kiépítettek, azt mondjuk fönn tudjuk tartani. Engem így belülről mindig motivál, hogy esetleg még valamit hozzátenni. Együtt értékel elsősorban apu és anyu. Mindig mindent megbeszélünk otthon, a nagyobb döntéseket legalábbis. Tehát én azt gondolom, hogy ez a vállalkozás össze is hozta a családot. Papa így megnyitotta egy kis szervizként, akkor is a barátnőmmel nyáron itt a recepción veszegettük föl a telefont. 2001-ben csatlakoztam a céghez. Először ilyen értékesítésen, tehát így minden lépcsőjét végigjártam a dolognak, ha lehet ezt így mondani. Aztán ugye az autóparkezelésen, tehát ezek a területek voltak, amiket úgy bejártam, meg hát nyilván a könyvelés, pénzügy, szóval közgazdász végzettségem van, inkább ezek. Tehát a szerviz területén nagyon túl nagy tapasztalatokat, kell, hogy mondjam, nem szereztem. Ugye ők vitték a kereskedelmi vonalat, én vittem a műszaki oldalt, nekem ugye ez egy tanult szakmám, nekem ebből mesterlevelem van, én ezt a két kezemmel sokáig gyakoroltam,
abból alakult igazán stabilá a mi cégünk, hogy szakmailag ott voltunk, hát nem csak értékesítettünk, hanem utána is jó gazdáik voltunk az autóknak, végigkísértük őket, olyan ügyekbe is segítettünk a ügyfeleinknek, amire talán más nem, és hát próbáltunk egy olyan hátteret adni, ami a gyerekeknek is egy jövőképet biztosított. Hát egy érdekes spontán a lányom életében elkezdte az első munkáit intézni, és kaptunk egy lehetőséget, egy tendert, ez a Külügyminisztérium tendere volt, amiben egy ISO minősített cégek indulhatnak, ez még a Fordnak se volt abban az időben, nekünk már volt, megnyertük ezt a tendert, és bevittem a kislányomat, ennek a díj átvedésén, ugye nyert személyautó kategóriában a Ford Solymár, és hát ugye akkor a kislányommal vetettem át a díjat, és szerintem neki ez egy meghatározott pont volt, hogy egy sikerélmény, egy vonal, amiben sikeresek lehetünk, és nagyon mellém állt mind a két lány. És hát mellettem volt egy olyan műszaki háttér is, amit fölépítettem, ami mindig segítségemre volt. Hogyha valaki következetesen, tisztességgel csinál valamit, hosszú éven keresztül, annak megvannak a gyümölcsei. Soknak a családi dolgairól többet tudok talán, mint a felesége vagy a férje. Minden reggel körbe megyek, megkérdezem, van-e valami problémájuk. A hölgyeknek kell egy pár jó szót szólni, hogy szépek, csinosak. Én azt gondolom, hogy ez egy fontos része. Reméljük, hogy lesz követőm is ebbe az életben még, úgyhogy. Azért nagyon-nagyon sok olyan kollega van, aki tényleg a kezdetektől együtt van velünk, tehát szerintem az ügyfeleknek azért az fontos, hogy ugyanazok az arcok legyenek ott. Nyilván egy szerviz az mindig egy kellemetlen szituáció, tehát megnyugtató, ha egy olyan ember van ott, akit mondjuk ismersz, és mindig igyekeztünk olyan csapatot összerakni szerintem, aki releváns, jó szakemberekből van, és én azt gondolom, hogy ennek a csapat az értéke ennek a cégnek, hogy arra nagyon nagy hangsúlyt fektettünk, hogy jó munkatársakkal vegyük körül magunkat, és hogy igyekszünk őket, azt gondolom, hogy megbecsülni, hogy jól érezzék magukat, és hogy együtt hoztuk ezt létre, tehát nem én, vagy nem a Gábor, vagy nem a papa, hanem hogy nem ez egy csapatmunka együtt, ez a 140 ember, aki most már ennek a nagy csapatnak a része. Hát én azt gondolom, hogy mindig alkalmazkodni kell a körülményekhez, a lehetőségeket kivenni a rendszerből. Nekem volt egy sváb nagymamám, akitől nagyon sok mindent tanultam az életben, nek volt egy zöldségüzlete. Tehát én ott sokat tanultam az életről, az üzletről, és én azt gondolom, hogy mindig azt kell megragadni egy üzletben, amik a lehetőség. Ha az ember kiveszi azokat a pontokat, amin előre lehet mozdulni, és egy kicsit előbb tud mozdulni, mint a másik, az előnyöket fog. A 2024-es évünk, ami egy elég nehéz gazdasági év volt, az egyik legsikeresebb évünk volt 30 év alatt. Tegyék így a dolgukat, hogy idáig tették. Szerintem ennél jobb válasz nincs erre. Nekem két olyan vejem van, mind Józsika, mind Gábor is nagyon rendes, jó emberek, szeretik a feleségeiket, az én lányaimat, tehát én is szeretem őket is. A Gábor egy nagyon értékes ember lett a cégnél, nagyon fölnőtt a feladathoz. De ezt nagyon sokszor megkérdezik, hogy ez nem rossz, vagy nem sok, hogy mi együtt dolgozunk, ugye nem csak a szüleimmel, hanem a férjemmel is, és hogy ez nem-e gátol, vagy nem-e rossz. Én ennek sosem éreztem a rossz oldalát. Mi Gáborral például otthon veszekedni nem szoktunk. Hát vannak viták nyilvánvalóan, de szerintem ezek előrébb visznek, úgyhogy én egyáltalán nem érzem ezt folytogatónak, vagy rossznak, vagy hogy úristen, tehát sok ilyen van, aki azt mondja, hogy jaj, hát a család, meg a házasság, meg a munka, hogy ezt így külön, nekünk ez szorosan egybefonódik, és minek után ezt hoztam mintaként, nekem ez így normális, és én ebben komfortos vagyok, azt kell mondjam. Én 2007-ben jöttem ide, az én életem kicsit kalandos volt, ugye ezelőtt 15 évig előtte én épületgépész vagyok, radiátortartókat gyártottam, exportáltam is, betegesen minden radiátor mögött megnézem, milyen tartó, hogy én gyártottam-e. És 2006 év végén, sose felejtem el, Balatonfűzfőn apósom, anyósom, feleségem és én ültünk egy kis étterembe, és ott merült fel először, hogy esetleg csatlakozhatnék ez a Ford Solymárhoz, autókereskedéshez. És azért volt nehéz nekem, mert apukámnak egy nagy építőipari cége volt, és én vele se akartam dolgozni, egyedül akartam valamit létrehozni. De utólag, hogy 3 hónap gondolkodás után belementem, úgy gondolom, hogy jó döntést hoztam, de bennem volt pont emiatt a félelem, hogy
apámmal sem szerettem volna, és mi lesz kvázi egy vadidegennel, apósommal és a anyósommal, feleségem együtt dolgozni, hiszen ez a generáció különbség, ez ma aztán meg szerintem még jobban megvan, de én úgy gondolom, hogy teljesen jól tudunk együtt dolgozni. Vannak zökkenők, mi ugye bátrabbak vagyunk, ők úgy gondolják, ők kevésbé, ők egy olyan világba jönnek, amikor kezet fogott valaki, szembenézett, a másikkal meg volt az üzlet. Na, ilyen ma már nincsen. Úgyhogy, de úgy gondolom, nagyon-nagyon jól tudunk dolgozni. Amikor ezt én elkezdtem, én a használt autón dolgoztam majdnem 6 évig, mert úgy gondolom, hogy az a neuralgikus pontja egy márkakereskedésnek, ott tudod megismerni az embereket is, ott azért figyelni kell, hogy veszel meg egy autót, hogy adod el, szerviz, alkatrész, tehát hogy az egész céget meg tudod ismerni. Pont ezért a 2 fiam, aki 18 és 16, ők már az autómosóba kezdtek, még lejjebb, hogy kezdjék megtanulni, mi az, hogy 1 forint, mi az, hogy 5 forint, mi az, hogy 10 forint. És tulajdonképpen az elmúlt 6 évben annyit változott a cégben az életem, hogy anyósommal közösen ezt az egész pénzügyeket is visszük. Ez fontos, hogy nekünk ez a családi vállalkozás át tudjon egy picit alakulni egy nagy vállalattá, mert a családi vállalkozásnak megvan az az előnye, hogy rögtön döntesz, 2 perc alatt eldöntesz valamit, nem kell még jóváhagyni, viszont az a hátrányos megvan, hogy az alkalmazottak közvetlenül hozzád jönnek, kikerülik a vezetőket. De én azt gondolom, minden területen új autó, használt autó, szerviz, alkatrész, megvannak a megfelelő embereink, vezetőink, és az ő döntésükre tudunk támaszkodni. Tehát nekünk csak egy végrehajtó igent vagy nemet kell mondani, és ez nagyon-nagyon fontos. Tehát tulajdonképpen nekünk a napjaink az enyém úgy néz ki, hogy én reggel 7-kor itt vagyok, és mindig Solymáron kezd, az egész család itt kezd, hiszen itt lakunk. Körben megyek itt a szervizbe, a 7:30-kor az értékesítők jönnek meg, és 8:30-től mi 9:30-ig bezárkozunk anyósommal az irodába, mindenki gondol, amit akar, de mi ott 1,5 órát dolgozunk, pénzügyeket, és szerintem ez, ami a legeslegfontosabb, hogy itt tudod a legtöbbet megspórolni, és utána pedig én megyek át vagy az M3-asba, oda egy héten 3-szor. Amikor budapesti céget megvásároltuk, azért az egy nagyon nagy lépés volt mindenféle szempontból, és nagyon ott van előttem az a pillanat, amikor ott álltunk azon a nagy telephelyen, és akkor így úristen, hát ezt hogy fogjuk megtölteni tartalommal, meg autókkal, és most meg ugye mindig az, hogy kevés a hely, tehát én remélem, hogy 30 év múlva is egy ilyen érzés lesz bennünk, hogy hát úristen, ez a hely is kevés. Én mindenképpen az M3-as telephelyünk megnyitását gondolom a cég életében a legmeghatározóbbnak. Szerintem, ha ezt a döntést nem hoztuk volna meg, akkor nem itt tartanánk. Egyébként ezt a döntést is egy családi, úgymond szavazás előzte meg, ahol én egyedül mondtam azt, hogy szerintem ez sok lesz, és ez nekünk elég. Mert én úgy gondolom, hogy én nem akartam soha többet. Tehát, hogy én azt gondolom, hogy ezt is talán egy olyan családi érték, amit hoztunk, hogy én mindig, tehát én elégedett vagyok az életemmel, és gyakorlatilag van egy gyönyörű szép családunk, tehát én nekem ez a szint elég volt, én nem akartam soha többet, és ez volt az, aminél szintén azt mondtam, hogy megvan mindenünk, nem kell még, viszont ez egy visszalépés lett volna, hogyha nem lépjük meg, és már biztos vagyok benne, hogy nem tartottunk volna itt. Esztergomba, a kis szalonunkba, oda egy héten egyszer. Elég szertágazó a dolgunk, mert ugye 4 éve fölvettük a Nissant, és az amerikai autót is, ami szerintem nagyon-nagyon jól bejött. Meglátjuk, mit hoz a jövő, egy kicsit képlékeny, nem tudjuk, mit fog a holnap hozni, nem hogy mit hoz a következő 5 év. És sok mindent, amit az ő generációk tud tenni, vagy egy kicsit többek nálunk, soha ne legyen féltékeny az ember a gyerekeire, hanem büszke legyen. Az, amiért mi megküzdöttünk, az már nekik egy sokkal könnyebb vonal, és egy sokkal járhatóbb út, mint a miénk volt. Mi nagyon sokat küzdöttünk, dolgoztunk, de semmit nem csinálnak máshogy az életben. Mit üzennék? Azt tudja ő. Tehát ő azért mindig, hogy olyan egyéniség, hogy előbb tudja, hogy én mit akarok, mint én. Úgyhogy neki nem kell üzenni, ő tudja, teszi a dolgát, és egy remek ember. Hát nekünk ez az életünk, azt hiszem. Én ezt tudom mondani.